A belcsújban, ahol hajdan a kemencénk voltak, a düledező régi kaliba elől füst szállott föl. Mikor odaértünk, öcsémet találtuk ott. Katonaruhában volt. Ült a kaliba előtt a tűznél, és nem kelt föl, amikor megálltunk mellette. Hozott Isten, örvendezett Anikó a hátam mögött, de öcsém csak ennyit felelt neki. Isten dolgát átvette az ördög. Amikor rám nézett, mint aki arra várt, hogy szóljak valamit. Én pedig intettem neki. Eredj előre, megyünk mink is mindjárt. Készíts addig reggelit öcsémnek és alvóhelyet. Ne fárazd magad, mondotta öcsém. Jobb nekem itten. Anikó tanácstalanul nézett rólam öcsémről rám, de intettem neki, hogy menjen, ne törődjék velünk. Aztán kettesben maradtunk öcsémmel. Öcsém azonnan revesvén tönkön ült, amelyiken még annak idején ültünk együtt, hármasban, amikor még ott laktunk volt mind. Melléje ültem. A tönk hosszában rozsdaszínű taplógombák nőttek, s öcsém azokat fricskálta a késével, hogy ne kelljen rám néznem. Hát, mi baj? Kérdeztem tőle. Háború, felelte sötéten. Jó, mondottam, az más. De velünk mi a bajod? Julikát férjhez adtátok egy románhoz. Öcsém rám nézett, s láttam szemei mögött a vad sötétséget, és megértettem mindent. Durdukásék derékemberek, kezdtem mondani, pedig tudtam, hogy nincsen sok értelme, mert akinek olyan szemei vannak, annak hiába beszél az arról az ember, hogy durdukásék derékemberek. Föl is vette rá öcsém a fejét, mint a medve. Románok, morgolta, s nekünk ellenségeink. Halálig, vagy azon túl is. Szóltam ellene valamit, hogy éppen szóljak, bár értelme nem sok volt, mert öcsém csak még jobban neki tüzesedett tőle. Vagy tán elfelejtetted már apánkat, akit annyi esztendőn át megaláztak, kisemmiztek, akinek fegyvert sem adtak a kezébe, hogy vadászhassék, csak mert magyar volt? Nem emlékszel már mindezekre? Nem emlékszel az iskolára, ahol szájunkra vertek, ha magyarul szóltunk? A fali képekre, ahol majmok ültek a lovakon, és akikről azt tanították, hogy ezek voltak a mi őseink, a magyarok. A sok csúfolódásra mind nem emlékszel már? És a durdukás kölyökre, hogy felfújt arcával szavalta, zecsemájkor, felrománok, lemagyarok. Nem emlékszel már ezekre? Valami igaza volt öcsémnek, mert valóban nem nagyon emlékeztem már ezekre a dolgokra, pedig alig egy év telt el csak azóta, hogy Magyarország lettünk. De mintha valami könnyű, aranyos párat akarta volna el bennem mindazt, ami rossz volt a múltban. Ez a pára a boldogság párája volt, ami körülöttem lengett, és öcsém mellől ez a pára hiányzott. És ő ezért látott mindent, amit nem kellett elfelejteni olyan hamar. Mindezt végig gondoltam akkor, amikor beszélt, és ezért nem is szóltam közbe semmit, nehogy még jobban elkeserítsem. Ő pedig mondta, nekivadultan. S ti barátkoztok velünk éppen mostan, amikor háború van az egész világon, amikor véglegesen el kell dőljön, hogy kié lesz a szó itt nálunk, a románoké vagy a miénk. Mert itt nincs más megoldás, vagy münk, vagy ők. Egyikünknek pusztulnia kell,
és ti leálltok az ellenséggel barátkozni, és odaadjátok a nyakatokat a szőrös kezeibe, és odaadjátok Julikát. Én csak hallgattam, hogy amit is mondhattam volna. Hogy szeretik egymást, és ő a durdukás fiú. Az olyan embereknek, amilyen az öcsém volt akkor, nem lehetett szerelemről beszélni. Az olyan emberek csak vérről, verekedésről, bosszú és erőszak jussáról akartak tudni. Hát hallgattam, amíg öcsém beleunt a beszédbe, és haragja alá vagyott. Megvártam, amíg újra elkezdte paricskálni a tönk taplógombát, s maga elé bámult a kihamvadt tűzbe. Akkor azt mondtam neki: ide figyelj, az erdőn vagyunk, s nem városik a szárnyában, ahol parancs után keverik a szót jószagú tiszturak. És körülmutattam kezemmel az erdőn, amelyik ott látszott körülöttünk, a ciba gerincétől a korbúj gerincéig, s túl a nyágrai oldal, a maguráig föl, és öcsém követte tekintetével a kezemet. A fenyvesek zöldjén és a lombfák színes foltjain tisztán és derűsen csillogott a napfény. A levegő is tiszta volt, akár az üveg. És én mondtam: itt jut hely minden tisztességes embernek, de csak is azoknak. Érted? Itt nem érdekel senkit, hogy városon, ahol szűk a hely, ki mit mond és miért marakodik. Amit pedig Julika tett, az őrá tartozik csupán, s a fennvaló Úristenre. Nekünk ahhoz szólásunk nem lehet, mivel ez a durdukás, ha román is, de mind a mai napig nem ölt és nem lopott. Aztán fölálltam a tönkről, és nyújtóztam egyet a napon, hadd lássa öcsém, hogy nem kívánok beszélni többet erről. S veled mi van? Kérdeztem egy idő múlva. Öcsém fölnézett rám, s amolyan volt az arca, mintha meg akart volna harapni. De aztán csak ennyit mondott: egy heti szabadságot kaptam, de egyszer már visszatérek holnap. Nem jó nekem itten. S a katonáéknál jó? Jó, hát, ott magyarok között vagyok legalább. Éreztem, hogy vörösödni kezdek. S mink micsodák vagyunk neked? Azt ti tudjátok, mondta meg öcsém a vállát, és a fejét is elfordította tőlem. Néztem szegényt egy ideig, aztán megkérdeztem: nem lenne jobb szenet égetni, mint régen? Hogyne, hogy az én munkámon hízzanak mások. Döntsék ők a fát, égessék ők a szenet, ha gazdagodni akarnak. És te mit akarsz csinálni? Háborút, felelte öcsém keményen, és a fogai megcsikorlultak sovány arcában. Ameddig igazság nincsen ezen a földön, addig csak háborút. Valakinek pusztulnia kell. És ha te leszel az a valaki? Öcsém döbbente bámult rám, mint aki erre a lehetőségre nem is gondolt még. Aztán vállat vont. Akkor a zsidóké, meg az uraké, meg ilyen durdukás féléké lesz itt a világ. Még sokszor eszembe jutott ez a beszélgetés később. És öcsém, ahogy ott ült sötéten, mint egy megszenesedett csutak a napsugaras ősz közepén. Mintha érezte volna valamiképpen mindazt, ami jött, mint ahogy a hegyi farkas megérzi a közeledő vihart. Pedig még messze volt akkor. Még 2 napsugaras esztendőt megéltünk ott utána, ott fönt a hegyek között, és ha visszagondolok arra a 2 esztendőre, akkor biztos vagyok abban, hogy éltem. Vas Albert
Magyar mi atyánk, ki vagy a mennyekben, tartsd meg minket szeretetben, áldott szemed, ne vegyezz le rólunk, akkor se, ha méltatlanul szólunk. Tudjuk, sokszor panaszosod ajkunk, keresúly, nyomokat hagy rajtunk. Bűnéinket ne ród fel rónékünk, rég fizetett érte magyar nékünk. Szenteltessék meg a te neved, bölcsöntől a sírunkig te veled. Igaz magyar hitben megmaradjunk, magyar voltunk mellett hitet valljunk. Ne foghasson rajtunk mi idegen, áruló közöttünk soha se legyen. Hű gyermekként kövessünk téged, és örökké áldjuk szent nevedet. Jöjjön el a te országod, legyen velünk atyai jóságod, minden magyar szerte a világban, térdre hújjon háladó imában. Add, hogy egymás kezét megtaláljuk, kopogtató testvért ki ne zárjuk. Fülünk úgy figyeljen magyar szóra, mint hogyha hozzánk édesanyánk szólna. Vasalbert, adjátok vissza a hegyeimet. Részlet. Urak, akik a világ dolgait igazítjátok, adjátok vissza a hegyeimet. Bevallom őszintén, nem érdekel sem a politikátok, sem a világnézeti kérdéseitek, sem nagyszabású elgondolásaitok, melyekkel az embermilliók sorsát rendezni kívánjátok. Nem érdekelnek az embermilliók sem. Egy érdekel csupán. Adjátok vissza a hegyeimet. Mert bármit is mondjanak a tudósok, a fiskálisok és a katonák, azok a hegyek az enyémek, mint ahogy én is hozzájuk tartozom, attól a perctől kezdve, hogy megszülettem a lábok alatt, abban a kis házban, s ők benéztek hozzám az ablakon. Nem a telekkönyv szerint voltak az enyémek, az igaz, de enyémek voltak Isten rendelése szerint azáltal, hogy ott születtem, s ott lettem emberré. Adjátok vissza a hegyeimet! Nézzétek, urak, idestova 50 esztendeje már, hogy belerángattatok ebbe a játékba. Játszottatok az én bőrömön háborút és országosztást, ide-oda ajándékozgattatok engem, s a hegyeimet, mint ahogy gyermekek ajándékozzák a játékszereket egymásnak, s én 50 esztendeig engedelmesen játszottam nektek mindent, amit csak parancsoltatok. Kisebbségi sorsot, megaláztatást és elnyomást, üldöztetést nyelvem és fajtám miatt, felszabadulást és katonásdit. Játszottam háborút, lelkesedést és halálfélelmet, rámenős bátorságot és fejvesztett menekülést. Játszottam kétségbeesést, fájdalmat, dühöt, elvesztett háborút. Játszottam elvesztett otthont és elvesztett családot, csikorgófogó bosszúvágyat és hadifogságot. Játszottam hontalan bujdosást, magányos, kóborló farkassorsot az emberi rengetegben. Urak, nekem elég volt. Én nem játszom tovább. Adjátok vissza a hegyeimet. Ne mondjátok, hogy keressek magamnak máshol helyet a világban, mert nincsen ennek a világnak helye, ami az enyém volna azon az egyen kívül. Ne mondjátok, hogy befogadtok ebbe vagy abba az országba, mert nincsen nekem azokban az országokban semmi keresnivalóm. Ne mondjátok, hogy lelek magamnak hegyet a Kordillerrákba, vagy a Sierra Nevadán, mert a más hegyei azok, nem az enyémek. Az én számomra nincs szépségük és nincs békességük azoknak a hegyeknek. Adjátok vissza a hegyeimet. És azt sem mondjátok, hogy nem én vagyok az egyetlen, akinek ez a sorsa, mert milliók váltak földön futókká játékaitok során, és én csak egy vagyok a milliók közül. Számomra nem vigasztalás, hogy millióknak fáj ugyanaz, ami nekem. Magamnak fáj, ami bennem fáj. Adjátok vissza a hegyeimet. Ne mondjátok azt sem, hogy van, aki többet vesztett. Senki sem vesztett annyit, mint én. Nekem nem volt palotám, amit fölépíthetnétek valahol a föld másik oldalán. Nekem nem volt vagyonom, amit bankjaitok visszafizethetnének, ha megszállná őket a jótékonyság láza. Állásom sem volt, hivatalom sem, ami helyett újat adhatnátok. Nekem semmim sem volt, csak a hegyeim
s egy asszony, akit szerettem. És ez a kettő együtt többet ért, mint a világ valamennyi palotája, vagyona és hivatala. Senki sem vesztett ebben a játékban annyit, mint én. Adjátok vissza a hegyeimet! Urak, én alázatosan elhiszem, hogy nagyok vagytok és hatalmasak, hogy kisújjatok egyetlen mozdulatára milliók halnak meg, országok cserélnek gazdát, és földrészek süllyednek el a tengerek mélységeibe. De mindezeken túl hinni szeretném azt is, hogy tisztelitek az igazságot és a törvényt, amit Isten a világnak adott, és hogy a szívetekbe jó szándék szűri át még a kisújjatok mozdulatát is. De ezt csak akkor hihetem el, ha eltöltitek a rontást, a játékaitok nyomán erre a világra rászabadult, és visszaadjátok a hegyeimet. Vas Albert, anyám meg én. Sok kis fekete koporsóban, sok temetetlen, szép halott vággyal, úgy szeretnék találkozni egyszer az anyámmal. Rongyolt hitemmel leborítva, valamennyit a lába elé tenném. Jaj, de nagyon szótlan vallomássá fájna a csend azon az estén. Anyám, anyám, túlságosan szépek, nagyszerűek, dacosak voltak. Anyám, anyám, vedd vissza őket. Nem voltak jók ember örömnek. Nem voltak jók, csak búnak, gondnak. Ő belenézne a szívembe, és könyörezkedne a szemén. Aztán úgy mennénk fel az égbe, ketten, az anyám, meg én. Ki a magyar? Ki a magyar, hát cimbora? Te, vagy én, vagy a harmadik? Nosza, döntsük el szaporán, míg el nem süllyed a ladik. Ragadjunk hát lapátot, csákját, evezőt, elbúrra fakó. Így csináljuk már 1000 éve. Ez hát nekünk való. Aztán, ha majd holttetemünket kiveti a víz a partra, magyar leszel, te is, én is, a harmadik is. Mind-mind kit alva, bevert fejjel, némán gyászba fektethetünk a ravatalra. Templomi csöndben, éjjeli ködben, aszkéta álmod, zörrent a szél. Valahol messze, csillagszemekre, szürke köd fátylat, borít a tél. Túl a tetőkön, tárdás fenyőkön, zöldi a némon pár a leveg. Sűrű vadonban, halkan titokban, fenyők, óriások könnyeberek. Sűrű vadonban, halkan titokban, fenyők, óriások könnyeberek. Néma a szikla, kristálypatakja, jeges páncélban tompán zubog. Mogorva ormon, nincs rododendron, csak sötét árnyak, tantaluzok. Mélyen a völgyben, fűzfa berekben, néha titokban zörren a szél, s fent a magasban, pára alakban, halkan suhanó szellem a tél. S
fent a magasban, pára alakban, halkan suhanó szellem a dél. Az ember jár kell a világban, mint valami nyugtalan vadállat, és valamit keres. De alig, hogy megtalálja, már hasznot akar belőle, és ezzel el is rontja a dolgokat. Mert a világ nem arra való, hogy hasznot hozzon valakinek. A világ arra való, hogy szép legyen, békés legyen, jó legyen. Hogy élni lehessen benne, fáradtsággal, de haszon nélkül. Mert az élet értelme a szép, és a haszon a leghaszontalanabb szó, amit ember valaha is kitalált. Pedig ma már annyira van vele, hogyha valami szépet meglát, nyomban arra gondol, mi hasznom lehet belőle. És ezért van az, hogy amit ilyen céllal fölépít, az hamarosan le is dől. Legtöbbször egy másik ember dönti le, aki irigyli a hasznot, és a helyén nem marad más, csak egy holt család. Az ember örök nyoma. Vas Albert, látható az Isten. Fűben, virágban, dalban, fában. Születésben és elmúlásban, mosolyban, könyvben, porban, tűzben. Ahol sötét van, ahol fény ég, nincs, hogy magasság, nincs, hogy mélység, amiben ő benne nincs. Arasznyi életünk alatt nincs egy csalóka pillanat, amikor ne lenne látható az Isten. De jaj annak, ki meglátásra vak, és teme elé fénykor látja nő, vagy csak olyankor látja őt, mikor leszállni fél az állam. Ítéletes zivataros, villámvilágos éjszakákon. Vas Albert, szegény vagyok. Szegény vagyok. Szegényebb, mint a koldus, aki az utcasarkon kéreget, mert felette tiszta ég ragyog, s az ég szereti a szegényeket. S a koldusok nagy néha hinni tudnak, Istenben, égben, s abban, ami szent, és imádkozni tudnak, és szeretni, s a lelkük álma létebberti csend. És jó annak, kit szánakozva néznek, és megsiratják fájtlas csillogását mosolytalan két könnyes szemének. Rólam hiszik, hogy végtelen a kincsem, pedig érzem, tudom, hogy semmim sincsen. Mindenkinek adósa maradok, mert szeretetben, hitben és reményben koldusnál is koldusabb vagyok. Isten akarata. Mennyit hallottam ezt később is az emberektől. Ha már nem tudtak egyebet mondani, azt mondták, ez volt az Isten akarata. És mindig csak olyankor mondták, amikor valami rossz történt, valami nagyon nagy baj, amin nem lehetett segíteni. Isten akarata. Mintha az Isten mindig csak rosszat akart volna nekünk, embereknek. Vagy mintha mindig csak olyankor jutott volna az eszünkbe, hogy Isten is van, amikor baj szakadt reánk. Isten akarata. Valahányszor ezt hallom, mindig apám jut az eszembe, ahogy ott ült, maga elé bámulva a padon, és csak bólintott a fejével némán. Hontalanság hitvallása. Hontalan vagyok, mert vallom, hogy a gondolat szabad. Mert hazám ott van a Kárpátok alatt, és népem a magyar. Hontalan vagyok, mert hirdetem, testvér minden ember, s hogy egymásra kell lejjen végre egyszer mindenki, aki jót akar. Hontalan vagyok, mert hiszek a jóban, igazban, szépben, minden vallásban és minden névben, és Istenben kié a diadal.
Hontalan vagyok, de vallom rendületlenül, hogy ő az út s az élet, és maradok ez úton, míg csak élek, töretlen hittel, ember és magyar. Vas Albert, igaz gyöngyök. Egyszer régen, mikor még nem volt bánat, s a kék vizekben tündökölt a hold, tündérleány állott a tengerpartján, s a hab lágyan, szerelmesen dalolt. De egy este, messze észak felől, orkánhadával érkezett a tél, a tündér sírt, és fényes könnyeit zúgó tengerbe hullatta szét. Aztán elment. A tenger várta, és fodros habja többé nem dalolt. Ködös, borongós, néma éjszakákon, sötét vizén nem tündökölt a hold. S a mélybe hullott tündérkönnyekből lettek a fényes, igaz gyöngyszemek. A gyöngyhalász néha megtalálja a mélybe rejtett tündérkönnyeket. Én is ilyen gyöngyhalász vagyok, és verseim az igaz gyöngyszemek. Egyszer lelkembe zokogott egy tündér, s azóta néha gyöngyszemet lelek. Urak, akik a világ dolgait igazítjátok, adjátok vissza hegyeimet. Bevallom őszintén, nem érdekel sem a politikátok, sem a világnézeti kérdéseitek, sem nagyszabású elgondolásaitok, melyekkel az embermilliók sorsát rendezni kívánjátok. Nem érdekelnek az embermilliók sem, egy érdekel csupán, adjátok vissza hegyeimet. Mert bármit is mondjanak a tudósok, a fiskálisok és a katonák, azok a hegyek az enyémek. Mint ahogy én is hozzájuk tartozom attól a perctől kezdve, hogy megszülettem a lábok alatt, abban a kis házban, s ők benéztek hozzám az ablakon. Nem a telekkönyv szerint voltak az enyémek, az igaz, de enyémek voltak. Isten rendelése szerint azáltal, hogy ott születtem, s ott lettem emberré. Adjátok vissza a hegyeimet. Nézzétek, urak! Idestova 50 esztendeje már, hogy belerángattatok ebbe a játékba. Játszottatok az én bőrömön háborút és országosztást. Ide-oda ajándékozgattatok engem, s a hegyeimet, mint ahogy gyermekek ajándékozzák a játékszereket egymásnak. S én 50 esztendeig engedelmesen játszottam nektek mindent, amit csak parancsoltatok. Kisebbségi sorsot, megaláztatást és elnyomást, üldöztetést nyelvem és fajtám miatt, fölszabadulást és katonástit. Játszottam háborút, lelkesedést és halálfélelmet, rámenős bátorságot és feljesztett menekülést, játszottam kétségbeesést, fájdalmat, dühöt, elvesztett háborút. Játszottam elvesztett otthont és elvesztett családot, csikorgófogú bosszúvágyat és hadifogságot. Játszottam hontalan bújdosást, magányos, kóborló farkas sorsot az emberi rengetegben. Urak, nekem elég volt, én nem játszom tovább. Adjátok vissza a hegyeimet. Ne mondjátok, hogy keresek magamnak máshol helyet a világban, mert nincs ennek a világnak helye, ami az enyém volna, azon az egyen kívül. Ne mondjátok, hogy befogadtok ebbe vagy abba az országba, mert nincs nekem azokban az országokban semmi keresnivaló. Ne mondjátok, hogy lelek magamnak hegyet a Cordillerákban vagy a Sierra Nevadán, mert a más hegyei azok nem az enyémek. Az én számomra nincs szépségük, és nincs békességük azoknak a hegyeknek. Adjátok vissza a hegyeimet. Elvetteitek a hegyeimet, és az életemet elrontottátok, mint ahogy a vásodgyermek elrontja a játékszert, amit már megunt, és
aztán szemét előtti.